Sziasztok! Január 17-e van, és ugye fontos nyúltenyésztőként azt is figyelembe venni, hogy ilyenkor milyen teendőink vannak a nyulászatunkba a napi rutinon kívül. Ehhez néha időt kell rá szánnunk, hogy ez lehet bármikor ez az időrászánás. Most nekem van egy 10 percem, így gyorsan ezt megszemlélem és megtervezem, hogy mi az, ami fontos ezen a héten, vagy akár a mai nap folyamán, amint a nyulaknál el kell, hogy végezzek. És ehhez, hogy mivel sok nyúl van, szemre kell vételeznem az állományt, fel kell mérnem a problémákat, hogy milyen problémák vannak, és ezeket hogy fogom tudni, vagy mikor tudom megoldani. Ugye először is a német óriásokkal kezdeném, ugyanis itt 8 hónaposak már, 8 hónapos német óriás nőstény van egymással bezárva. Az egyikkel az a probléma, hogy sajnos nagyon gyorsan nő a foga. Az alsó fogsora nagyon gyorsan nő, olyan gyorsan, hogy nem érkezik egyszerűen elkoptatni. És sajnos ez oda vezethet, lehet mindjárt látni is fogjátok, ez oda vezethet, hogy egyszerűen nem tud majd enni, elkezd fogyni és belepusztulhat. Éppen ezért, mivel tudom, hogy már fennáll ez a probléma nála, alapesetben, ha lenne még egy darab ezekből a nőstényekből, mert ez egy nagyon jó vérvonal, bizonyára lássátok is az alakjukon, én őtet levágnám, tehát nem vinném tovább tenyésztésre, de így félek, hogyha a másikkal meg nem lenne szerencsém, akkor ez a vérvonalam kimegy. Éppen ezért most mind a kettőt szeretném megőrizni és bepároztatni. Megfelelő bak van hozzá, ezért a nyúlnak a fogát már egyszer visszavágtam, tehát ilyen megfelelő vágóeszközzel, és most azt fogom megtekinteni nem sokára, hogy kell-e most megint rajta szabályozni, mert írtó gyorsan nő. De úgy látom, hogy most nincsen probléma, mivel hogy akkor kint látszana a szájából, kint csüngene a foga, vagy pedig rá lenne ragadva ételmaradékok. A másik dolog, amit szemrevételezek, hogy mikor kell ezt takarítani. Itt, ha látjátok, aránylag nincsenek problémába a ketrecek, ezek legalábbis. Éppen ezért, ha nem szükséges a takarítás, tehát felesleges takarítást nem fogok beiktatni. De minden nyúlketrecet végig kell nézni, például ezeknél. Itt még szintén nem szükséges a takarítás, mivel nem olyan régen volt takarítva, viszont a almozáshoz igen, tehát egy bőséges szalma almozást itt be kell ezt iktatni, hogy legyen alattuk. Itt viszont már el kell gondolkozni rajta, hogy lassan 6 hetesek a német óriás kisnyulak, tehát ők német óriások, nem pannonfehérek, gondolom lássátok, vagy látjátok, és kell ezt nekik lassan helyet csinálni, illetve a megfelelő oltásokról gondoskodni. Itt van egy nagyon szép szürke német óriás bakom, viszont van egy problémája, ha látjátok az órán, ott beindult egy szőrhullás, elméletileg valamilyen rákcsáló, vagy valamilyen talán megharapta, vagy megkarcolta, de ott kihullott az órán a szőr. Most jelenleg egy úgynevezett csemisprével kezelem. A csemisprének a hatás így kékes is tőle, ilyen kék, lehet ismeritek is, ilyen kék folyadékot fúj ki magából. Ennek hatása, hogy fertőtlenít, ilyen antibakteris hatása is van, és lassan, de biztosan újra indul majd a szőrnövekedés. Ez körülbelül ilyen 2-3 hét múlva majd újra meg fogom nektek mutatni, milyen szépen helyre jött. Itt ugye megint csak német óriás bakok vannak, ez mind a két bak, annak a két nősténynek a testvére. Őket is meg szeretném hagyni, mert van más vérvonalam is nőstényből, és amelyik szebb lesz, és amelyik jobban fog ugrani, azt meghagyom saját részre, a másikat pedig természetesen továbbadom. Nagyon szeretnek játszani az etetővel, éppen ezért, ha nem megfelelően van felrögzítve az etető, mint ahogy most nálam sem volt megfelelően, akkor főleg ha üres, akkor ki szokták borítani. Itt ez szintén egy bak, ha most látjátok, ő éppen vedlik, tehát a vedlés közben nem célszerű, míg vedlik, addig pároztatni vele.
Én legalábbis nem szoktam, ha meg is lesz kisnyúl tőle, kevesebb lesz a darabszám. Most itt vannak a növendékek. Ugye ezek a pannonok, akik decemberben fialtak, hát itt viszont takarítás szükséges, és minél hamarabb. Tehát ez legkésőbb szombaton, teljes nagy takarítás. Durván, mikor ennyi kisnyúl van egy helyen, tehát egy ilyen 1,5 négyzetméteren, max. 2 hetet bír ki takarítás nélkül. De hát ez tényleg a max. 2 hetet, annak függvényében, hogy mekkorák a nyuszik. Az anyjuk már be van pároztatva. Tehát pont én úgy szoktam a pároztatást, amikor 1 hónaposak pont a kisnyulak, olyankor én beteszem az anyjukat pont 30 naposan a születésüktől számítva, beteszem az anyjukat a bakhoz, és több mint 90%, hogy újra nyuszit fog felkapni. Itt ez a fiatal nőstény pedig már lerakta a fészket, tehát készül arra, hogy fialni fog. De ha jól látom, mert csak a kamerával látok be, még nem fialt le. Csak ezt azoknak mutatom, akik azt mondják, hogy télen nem szabad fialtatni, vagy meg fog fagyni a kisnyúl. Hát nyugodtak legyetek, ha egy ilyen szőrpamacsot lerak és oda befial, nem fog egy sem megfagyni, hogyha gondoskodni fog róla. Tehát mindig az anyától függ, ha -30 fok lenne, akkor se fagynának meg. Következő szint, következő kettes sor. Hát itt is ráfér a nagy takarítás, mivel itt is sok kisnyúl van, tehát mindenképpen be kell terveznem, és sőt, látjátok, itt már 2 hónaposak a nyuszkók, úgyhogy ők még november végén születtek. Nézzétek, milyen gyönyörű formásak, mint 2 hónaposak, és már bő 2 kiló felett vannak. Őket le kell választani az anyjuktól, mert az anyjuk már 1 hete be van pároztatva, tehát hétvégére arról is gondoskodnom kell, hogy ez a 7 nyúl külön választva szépen félre legyen téve. Őket, ami érdekesség, szeretném meghagyni mindet továbbpároztatásra, mivel apjuk, anyjuk ugye fülszámos, és én is fogom fülszámozni őket. Most megkértem egy barátomat, hogy csináljon nekem egy olyan ládikát, amibe be tudom rakni a kis nyulakat vagy nagy nyulakat, csak a fejük lesz kint, hogy tudjam nyugodtan tetoválni a fülüket. A tetováló fogókat már beszereztem, 2 szereztem be előre, így egyszerre mind a 2 fülbe bele tudom nyomni a megfelelő számozást, ami szükséges a beazonosításhoz. Egyszerűen anélkül, itt kérdezte valaki, nagyon nehéz sok nyulat tartani és tenyésztésre vérvonalakat, ha valahogy nem fogod őket jelölni, és a legjobb mindenképpen a tetoválás, ugye így csinálják a nagy nyulászatokban is. Hát itt ezek a nevelő ketreceim teljesen kiürültek. Isten kegyelméből szinte az összes tenyésznyulamat, amit meghagytam eladásra, elvitték. Itt maradt még egy 2 éves anyanyúl. Ő nem akart most bepározni, tehát adok neki még egy esélyt. Látjátok, egy kicsit olyan, mintha be lenne hízva. Mert ugye, ha nem figyelsz rendszeresen és nincs időd, és csak nyomod nekik a kaját, beleeshetsz ebbe a hibába bármikor. Én úgy nézem, be van hízva. Úgyhogy most egy ilyen szénakúrára van fogva. Körülbelül egy február végéig csak szénát fog kapni, és természetesen vizet, illetve egy nagyon pici tápot, csak azért, hogy ne legyen vitamin hiány. Kérdeztétek, hogy szoktam-e nyalósót adni a nyulaimnak. Nem szoktam, mivel, ahogy látjátok, tehát ide van készítve, én egyenes nagy tételbe vásárolom a tápot, átlagosan 1 tonnát szoktam megvenni. Ez 4 hónapig jó, és durván 4 hónap alatt fel is etetem a nyulakkal, tehát a tápban pedig benne van a megfelelő só mennyiség is, ami szükséges, illetve vitamin mennyiség, ami szükséges a nyulaknak. Ugye van a tápnál olyan nyúltáp is, ami kifejezetten a 30 napos kortól adható, és van olyan is, ami kifejezetten a növendéknyulaknak, tehát 120 naptól felfele, és van olyan is, ami kifejezetten az anyáknak való. Jelen esetben most nincs közöttük, ezek között a zsákok között egy se, másféle, mert ezt külön meg kell rendelni, és legkisebb mennyiség 500 kg, de szoktam rendelni belőlük, hogy legyen folyamatosan. Most a tenyészbakoknál
egyelőre takarítani nem kell. Ez most szépen kibírják még egy ilyen 2 hétig. Tehát ami fontos teendő, azt mindet így el kell raktározni, illetve egy nagy sepregetés se ártana. Mivel látjátok a szénát, ahogy adom, azért elég szépen hullik szétfele. Főleg, hogy ez hiába lucerna szénát vásároltam. Hát, most kibontottam egy pár bát, nem feltétlen minőségi lucerna széna volt benne, de hát ilyen is van, megesik. Illetve a étkeztetést, hogy szoktam adni a tápot, nem adom tisztán sose a tápot, így mutatom, hogy be van keverve. Van benne zab, van benne tritikálé, van benne kukorica, jelen esetben ez van most itthon, ezekből van bevásárolva előre, jó száraz, és egy helyről vásárolva. Az is nagyon fontos, hogy igyekezzetek ősszel, vagy még a nyáron aratáskor beszerezni a következő aratásig, ha van rá lehetőség és tárolásra lehetőség, az összes terménymennyiséget. Megmondom miért. Ha egy helyről beszerzitek és megszokja a nyúl, ugyanaz az illat fog neki játszani szerepet, akkor nem lesz olyan probléma, hogy például amikor elfogy a zabod, és elmensz más helyre vásárolni, hogy akkor egy 2 hétig vissza fog esni a növekedése, vagy az étkezése, mert még hozzá kell szoknia az új terményhez, amit hozott. Illetve, ha nem jó helyről vásárolsz, az is lehet, hogy valami nagyon permetezett, vagy bogár írtóval, főleg a kukoricánál állhat fent ez a probléma, ilyen bogár írtóval bepermetezett kukoricát fogol kapni, amit viszont sokszor egy jószág se hajlandó megenni. Hát hirtelen ezek a teendők, illetve ugye itt vannak a lepketarkák is, most már kibújtak. Mutatom őket. Itt se árt egy takarítás. Nézzétek még milyen szín is kijött. Nem tudom, valószínű német óriás is volt az őseibe. De a lényeg, hogy őtőle is várok most egy fialást. Már kezdi is összerakni így a ketrecet. Itt ezt nem, tehát most pontosabban az almot. Látjátok, így összedarálja, hogy ez hőt fog képezni. És amikor majd nagyjából tudom, hogy mikor fog jönni az ideje, előtte még száraz szalmát teszek alá, de természetesen a legfontosabb, hogy megbolygatom, hogy nincs egér közötte. Mert az egér nagyon szeret oda befészkelni, ahova a nyúl. Hát bízok benne, hogy sikerült tippeket adnom, vagy valami rálátást adnom arra, hogy mivel is kell átlagosan foglalkoznia egy nyúl tartónak, nyúl tenyésztőnek. Azért van vele teendő, nem azt mondom, hogy nagyon megterhelő, de mindenképpen időigényes, és mivel időigényes, ezért minőségidőt kell rászánni. Köszönöm a figyelmeteket, ha még nem vagy tag a csatornámon, akkor ha tetszett a videó, kérlek lájkold és iratkozz fel a csatornámra, és oszd is meg, hogy mások is esetleg okuljanak vagy tanuljanak belőle. Köszönöm szépen a figyelmeteket, Beregszászi nyúltenyésztő voltam. További szép napot nektek, sziasztok!